A múzeum falaira 215 gyerekrajz került ki, a figurális alkotások dominálnak. Összesen több mint 2200 rajzból kellett kiválasztani a legszebbeket, amelyek 12 különböző országból érkeztek. A szakmai zsűri végül 71-et díjazott. A rajzokról a játékosság és az öröm tükröződik, és a gyermeki léleken keresztül mutatják be a világot. Deti tvoria. Momentálne v školách sa dosť zaznáva estetická výchova, výtvarná, hudobná, čo je veľká škoda a treba sa k tomu vrátiť a ja sa teším, že aj naša súťaž prispieva k tomu, že inšpirujeme učiteľky. Tie témy sú rovnaké, či už je to dieťa z Bangladeša, to dieťa nakreslilo rodinu, ale takisto aj z Poľska, alebo z Bratislavy, alebo to z Dunajskej Stredy, zo škôlky. Potom sú to miláčikovia, zvieratka, mačičky, psíkovia a veľmi veľa ich inšpirujú rozprávky. Deti tak prirodzene kreslia a vidieť, že vnímajú svet okolo seba a vidia ho oveľa krajší, jak my v televíznych novinách. A díjazottak között 3 dunaszárdahelyi volt. Zsóki Dávid az Október utcai óvodából, Czanyik Márton a Barátságtéri óvodából és Baradrai Léna a Komenszki utcai óvodából. Az utóbbi oktatási intézményből több rajzzal is beneveztek, és több rajzversenybe küldenek alkotásokat. Nagyon fontosnak tartom a rajzolást az óvodában, jó magam is. Fő profilomnak tartom azt, hogy a gyerekek nagyon sokat üljenek az asztalnál, nagyon sokat fogják a ceruzát, nagyon sokat dolgozzunk, fejlesszük őket, hogy mikor iskolába kerülnek, akkor ezek a készségek meglegyenek. Nagyon sokat gyurmázunk, nagyon sokat rajzolunk, nagyon sokat alkotunk, nyírunk, festünk, úgyhogy nagyon sokat foglalkozunk a gyerekekkel az óviban. A januárban meghirdetett biztonságos iskola rajzpályázaton nem rangsorolták a rajzokat. Rendhagyó módon a padlózaton mozaikot raktak ki a 7 ország 150 iskolájából beérkező 1000 alkotásból. A gyerekeknek azt kellett megrajzolniuk, hogy milyennek látják a biztonságos iskolát. Többnyire vidám alkotások születtek, de voltak elgondolkodtató, szomorú művek is. Mindenkinek vannak gyermekkori élményei iskolával kapcsolatosan. Ez volt alapihlet, és a rajzok fantasztikusak, minden rajz egyedi. Biztonságos iskola olyan, ahol mindenki tudja a szerepét, baj esetén is. A pedagógus, a pedellus, a takarítónő, a diák pontosan tudja, hogy mit kell és mit szabad csinálnia, és egymás között van együttműködés. A cél az volt, hogy segítsünk új gondolatokat ébreszteni. Sajnos nagyon sok rajz szomorú rajz, de ez tükrözi a gyermekek jelenlegi lélekvilágát. A rajzok kirakására Székesfehérvárról is jöttek diákok, akik több rajzot is beküldtek. A legtöbben egy vidám iskolát rajzoltak, tehát ahol vidámak a gyerekek. Mindenki azt mondta, hogy örülnek, hogy olyan helyzetben van a mi országunk, vagy legalábbis a mi környezetünk, ahol nincsenek bántott gyerekek. A kirakó elkészítésének és a rajzok bemutatásának következő állomása Erdély lesz, de tervben vannak további Kárpát-medencei helyszínek is.